A magyar nők merészek, vagy sem? Felöltöznek, vagy levetkőznek? Sokszor azt gondolom, hogy vetkőznek inkább, mint öltöznének. Generációs kérdés is ez. Sőt, nem csak generáció, hanem nagyváros, kisváros, főváros, vidéki nagyváros, kisebb település, de nagyon-nagyon érezhető az, hogy mondjuk valaki hol nőtt föl, hol szocializálódott. Az is érződik, ha valaki pár évet külföldön töltött, és onnan jön vissza. Egy Londonban élő embernek teljesen más az öltözködéshez való viszonya, mint mondjuk valakinek, aki egy kisebb városban él. Én azt gondolom, hogy van merészség a nőkben, generációk is változatosak ebben, tehát az idősebb generációk, nem tudom most ki az idős, sosem el ki ebben pontos fogalmazást tenni, de mondjuk a 6-os X után már a nők inkább konzervatívak, a 20-30-as nők már nagyon bátran öltözködnek.